éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van. Ez már jobb. Ez már jobb. Miért nem? Ez már jobb. Éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van. Ez már jobb. Ez már jobb. Miért nem? Ez már jobb. Éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van. Ez már jobb. Ez már jobb. Miért nem? Éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van. Ez már jobb. Ez már jobb. Miért nem? Éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van. Ez már jobb. Ez már jobb. Miért nem? Éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van. What the frick did you say to little miss? Hiroshi? Ez már jobb. Ez már jobb. Miért nem? Éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van. Hiroshi. Ez már jobb. Miért nem? Készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert What the frick did you say to little miss? Hiroshi? Éjszakájára. hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt van.
Ez már jobb. Miért nem? Éjszakájára. Hogy készülünk-e? Mi az, hogy készülünk? Már az, hogy fölkeltem hajnalok hajnalán. Ez föl sem tűnt neked, John? Nem, mert tököt vagy. Ez már jobb. Miért nem?